Tisztelt elnök úr, tisztelt ház! Két éve majdnem ugyanezen a helyen jeleztük, és azóta is többször jelezzük, hogy nem igazán elfogadható Magyarországon az a gyakorlat, hogyha valaki betér egy bevásárlóközpontba, szerencsésebb esetben egy kisboltba, kisközérbe, akkor bizony olyan magyar terméknek álcázott produktumokkal találkozik, amelyeknek nemhogy Magyarországhoz nincsen közük, de sokszor az élelmiszerhez sem, tehát Európa szemét lerakóját csinálták Magyarországból, tisztelet a kivételnek, hiszen vannak tisztességes gazdálkodó egységek is, de látható az, hogy tarthatatlan, hogy marokkói paprika, egyiptomi fűszerek és egyéb más termékek magyar termék logó alatt piros-fehér-zöld fejléccel kerüljenek a polcokra. Jeleztük, hogy tarthatatlannak érezzük, ezt kértük a kormányt, követeltük, hogy tegyen valamit. A helyzet az, hogy a kétharmad senkire nem kenheti a felelősséget a tekintetben, hogy két év kevésnek bizonyult ahhoz, hogy rendet vágjon ebben a dzsungelben. Miért mondhatom ezt? A Jobbik élelmiszer kommandója az utóbbi 2-3 hétben számtalan razziaszerű vizsgálatot végzett a különböző műintézményekben, plázákban, bevásárlóközpontokban, és továbbra is azt látjuk, hogy mintegy 33-34 féle védjegy létezik, ami vagy magyar termékre, magyar eredetre utal, vagy akár egy piros-fehér-zöld trikolór, egy Hungarikon felirat szerepel rajta. Ezeknek többsége viszont csalárd, egyszerű hamisítvány, köze nincsen Magyarországhoz, hiszen például a kokert a magyar termék védjegy esetében nem alapfeltétel, hogy az érintett termék alapanyaga Magyarországon készüljön. Tehát ezt meg lehet ma csinálni Magyarországon. Mit lépett a kormány? Kiküldött Brüsszelbe egy közepesen gyenge megoldási javaslatot, mely ugye kategorizálná a termékeket magyar termék, hazai termék, vagy itteni feldolgozású termék szerint, tehát már megengedőbb egy kicsit, mint a jobbikos javaslat lett volna. Ugyanakkor ezen védjegy törvény visszásságaihoz nem nyúl. És itt lehető fel a különbség önök között és közöttünk. Mi rendeztük volna a problémát, kitiltottuk volna a bizonytalan kétes eredetű szemetet a polcokról, utána mentünk volna Brüsszelnek esetleg szólni, hogy mit tettünk és mit nem. Önök kiküldték Brüsszelbe a javaslatukat, majd két év eltelt a kormányzásokból, most pedig Brüsszel visszadobta ezt, mert közölte, hogy nem lehet megcsinálni még azt sem, amit önök akarnak, mert Brüsszel aggódik, hogy a magyar fogyasztó meg tudja különböztetni a fogalmakat. Brüsszel azt mondja, hogy önök ezzel a tervükkel túlságosan befolyásolnák a vásárlót az élelmiszerek magyar eredetre való jelzésével, tehát egyértelműen fellehető az, hogy a gyarmatosítók nem adják fel a piacszerzési törekvéseiket, ezzel szemben ellenerőt kell támasztani. Egy tisztességes kormány magától átvinni és keresztülvinni azt a szabályozást, ami Brüsszel számára lehetetlenné tenni azt, hogy Magyarországot egy erőforrás lelőhelyként kezelje és egy szemét lerakóként kezelje, hiszen egyidejűleg ez áll fenn jelen pillanatban Magyarországon. Az is fellehető, hogy ez ellen, ha nem teszünk semmit, akkor tovább fokozódik ez a folyamat, és végül nem kerülhet biztonságos ételi élelmiszer az asztalra. Adódik tehát a kérdés, a Jobbik bozót vágóval tenne rendet ebben a dzsungelben. Önök mikor teszik, milyen módon kívánják ezt megtenni, és meddig húznák még az időt? Azért elfogadhatatlan ez a válasz, hiszen szemmel láthatóan nem akar tudomást venni arról, hogy egyes multiknál már csak a rohangáló egerek magyarok. Amikor ön azt mondja, hogy viszonylag fontosak a termék megjelölések, hoztam önnek egy kis ajándékot, hiszen egyék meg, amit főztek. Ezt lehet ma Magyarországon. Egész babérlevél magyar termék felirat alatt. Ön szerint hol termesztenek babérlevelet a Kárpát-medencében? Magyarázza el nekem, mert viszonylag fontos ön szerint a megjelölés. Hoztam önnek egy kis csemege fűszer paprika őrleményt is. Zambia és Peru a termőhelye. Ugye erre van szükség Magyarországon. Ezért utána ezt át fogom önnek adni. Egyék meg, amit főztek, hiszen elmondható, hogy ha ezt önök engedik, ha ez önök szerint viszonylag fontos, akkor óriási baj van mind a kormányzati stílusukkal, mind a hozzáállásukkal, mind a tárgyszerű ismereteikkel. Köszönöm a figyelmet!